Sziasztok! Egy éve már, hogy átalakítottam a Gravel kerekeimet tubeless rendszerre, és azóta már túl vagyok egy átfogó karbantartáson is ezzel kapcsolatosan, és úgy gondoltam, megosztok veletek néhány tapasztalatot erről, valamint még néhány a kereket érintő egyéb más dologról is, úgyhogy csapjunk is bele. Az első és talán a legfontosabb tapasztalás az év során számomra az, hogy amióta tubelessre alakítottam a kerekemet, azóta nem kaptam olyan defektet, ami igazából megállásra kényszerített volna. Ez nyilván szerencse kérdése is, de az biztos, hogy kaptam több kisebb defektet is az év során, de ezt a folyadék sikeresen tömítette. Az erre utaló jeleket egyébként a karbantartás során véltem is felfedezni a guminak a belső felületén. Érdekes, hogy a külső felületén nem láttam a kifolyó folyadéknak a jelét. Ez lehet, hogy időközben lekopott, vagy nem volt akkora a sérülés, hogy ez látványos legyen, de mindenképpen pozitív dolog, hogy ezeket sikeresen tömítette a folyadék. Én ezzel a Stans folyadékkal mentem, és most is ezzel töltöttem utána a kerekeket. Az egy év során egyszer töltöttem utána folyadékot, ami mondhatni, hogy szuboptimális, 25 ml-rel töltöttem még rá mind a két kerékre. Ez sokak szerint kevés, és ez bizonyítja az is, hogy amikor szétszedtem a kereket és karbantartásra került a sor, akkor a guminak az alján egy ilyen zöldes-sárgás, olajos konzisztenciájú lötty fogadott, és ha már karbantartás, akkor ez az, amit a legkevésbé szeretek ebben a rendszerben, ugyanis ez egy eléggé pepecsés, dzsuvás művelet volt. A karbantartás során kitakarítottam a külsőt, kapott a felni egy új felniszalagot, a szelepeket nem kellett cserélni. Olvastam, illetve hallottam olyan tapasztalatokat, hogy egyeseknek a szeleppel meggyűlik a bajuk, és a tubeless folyadék beleköt, és innentől kezdve nem nagyon lehet leengedni, illetve felfújni a kereket. Nekem ezekkel a hót egyszerű szelepekkel nem volt semmilyen problémám, úgyhogy nem voltak eltömődve. Ami a karbantartás során a legtöbb időt vette el, az a gumimaradványok eltávolítása volt, amit a felniről, illetve a külső guminak a belső felületéről kellett eltávolítani, ami kivált ugye a tubeless folyadékból. Ha valakinek erre van tuti tippje, hogy ezt hogyan lehet a legegyszerűbben, leghatékonyabban megoldani, akkor azt kérem, hogy írja meg a kommentmezőbe, szerintem sokaknak segítene ezzel az információval. De a karbantartási macerától eltekintve én úgy gondolom, hogy kell ez nekünk, nekem legalábbis mindenképpen, úgyhogy nem fogok visszaváltani a tubeless rendszerről a sima belsős rendszerre, már ami a Gravel kerekeimet illeti. Egyébként még a Gravel kerekeknél maradva, a Gravel kerekekhez pótbelsőnek is beszereztem egy TPU belsőt, úgyhogy most már ez is van a pakban. Ez nyilván egy kicsivel könnyebbé teszi a táskát, amit így mással tudok túlpakolni. A következő kereket érintő dolog az pedig egy Axis lustapumpa lesz, ami már rengeteg gyártónak a kínálatában megtalálható, még a Lidlnek is van saját márkás ilyen lustapumpája. Ez viszont nem egy budget kategória, ez a Magician-nak az Aero nevezetű lustapumpája, ami 147 g-ot nyom, mezsebben könnyedén elfér, USB-C-n keresztül tölthetjük, hogyha lemerülne, van rajta egy ledes kijelző, illetve 3 gomb, amivel tudjuk üzemeltetni. Alapvetően én ezzel a rádugós Presta fejjel használom, de a Presta fejen kívül van még egy autószelepes tartozéka is, amivel rányomva tudjuk fújni, illetve egy kiegészítő levegőtömlő, ami ilyen flexibilis, és ennek a végén is van egy autószelep, illetve van rajta egy Presta szelephez való átalakító, még egy labda fújó adaptert is kapunk hozzá, ezt valószínűleg nagyon kevesen fogják használni. Teljesítményét tekintve 120 PS-ét tud maximum, ami 8,3 bárnak felel meg, és az 500 mAh-s beépített taksiával nekem 3-szor sikerült felfújnom a mögöttem látható Gravel kerekeimet, ami 700x38 C-s méretű, 45 PS-re, és még maradt egy pálcika a 3 szegmenses töltésjelzőből. Megmondom őszintén, nagyon meglepő és pozitív tapasztalás volt, hogy a tubeless karbantartás során ezzel a pumpával sikerült felpattintanom a külsőket a felnire, úgyhogy elég jó légáramlást biztosít ez a kis pumpa. A sebességét tekintve egy 700x32-es gumit 80 PS-re 2 perc alatt képes felfújni, úgyhogy ez nem egy rossz érték szerintem.
Na de végül is mik az előnyei ennek, illetve kell-e nekünk egyáltalán ilyen kütyű a bringára, és nem megfelelő-e mondjuk egy sima manuális pumpa, amit akárhányszor használhatunk. Nos, vitathatatlan előnye a manuális pumpákkal szemben, hogy ezzel sokkal egyszerűbb és gyorsabb felfújni egy kereket, mint egy sima mini pumpával, illetve ezen precízen be tudjuk állítani a megadott PSI-re a nyomást, ami egy sima manuális pumpával azért nem minden esetben megoldott. Súly tekintetében biztos, hogy van könnyebb manuális pumpa ennél, és a használati idejét is ugye az aksi kapacitás az limitálja, de ha túl tudunk lendülni ezen a kapacitás parán, és azzal számolunk, hogy mondjuk egy bringázást 2, maximum 3 defekttel megúszunk, akkor úgy gondolom, hogy ez egy jó megoldás lehet azoknak, akik hajlandóak ezt a pénzt rászánni. Na és a harmadik, egyben utolsó upgrade, amit már a 2024-es bemutatása óta ki szerettem volna próbálni, és most a tubeless karbantartás során úgy gondoltam, hogy egy illő alkalom, hogy ebbe belevágjak, az pedig nem más, mint a Schwalbe-nak a Click Valve nevezetű upgrade-je, ami egy új típusú szelep. A Schwalbe ideológiája szerint ez az egy szelep mind felett, tehát erre szeretnék lecserélni mind az autó, mind a Presta, mind pedig a Dunlop szelepeket, és ehhez is árulnak átalakító kittet, tehát mind a Presta, mind az autó, mind pedig a Dunlop szelepekhez tudunk venni Click szelep átalakító kittet. A konverzió tulajdonképpen pofon egyszerű, mert fogjuk a Presta szelepünket, kicsavarjuk belőle a Presta szelepmagot, belecsavarjuk a Click szelepmagot, és innentől kezdve a Click szeleppel működik a rendszerünk. Ehhez adnak egy átalakítót, illetve lehet venni többféle szettet. Én egy ilyen átalakítót vettem hozzá. A legfontosabb feature, hogy itt nem kell kicsavarni a szelepet ahhoz, hogy fújni tudjuk. Itt egyszerűen csak ráillesztjük a pumpát, és innentől kezdve tudjuk fújni magát a szelepet. Emellett másfélszer nagyobb légáramlást ígér a Schwalbe a Presta szelepekhez képest, a levegő leeresztése pedig az autószelepeknél megszokott módon a szelep közepének megnyomásával történik. A Click szelep elméletileg visszafelé kompatibilis a Presta pumpákkal, nos én ezt kipróbáltam, és itt jöttek a galibák igazából ezzel a koncepcióval kapcsolatosan, ugyanis a menetes végű Presta pumpáknak, tehát ezek a Presta pumpa végek, ezek nem jók hozzá, ezekkel egyszerűen nem lehet felfújni. Az adapter, ami megvásárolható ezzel a szettel, az autószelepes, menetes autószelepes pumpához passzol, ami viszont pozitív, hogy ehhez az aksis lusta pumpához simán tudtam csatlakoztatni ezt a hozzáadott adaptert, tehát a Presta szelep fújónak a helyére be tudtam simán csavarni, és így simán lehet működtetni ezt a rendszert. Ettől függetlenül nem minden Presta pumpával lehet használni. Én 3 Presta pumpával is kipróbáltam, ezek közül eggyel működött. De ami végképp elbizonytalanított ennek a szelepnek a használatával kapcsolatosan, az az, hogy az utolsó próbálkozásnál egyszerűen letört a szelepnek a vége, és megszűnt működni ez a rendszer. Nyilván lehet mondani, hogy ez egy egyedi eset, illetve anyaghiba is lehet, de hogyha ezt közelebbről megnézzük, akkor azért ez látható, hogy itt nagyon el van végnyitva az anyag a menetnek a végénél, és ez egyszerűen úgy pattant le, mint egy injekciós ampullának a teteje. Életem során azért már fújtam fel jó pár Presta szelepet, de Presta szeleppel ilyen vagy hasonló még sosem történt. Lehet mondani, hogy annak meg a hátránya, hogy a szelepmagnak a teteje az hajlamos elhajolni, de velem még ez sem nagyon fordult elő. Olyan már történt a Presta szeleppel, hogy kicsavarodott, amikor egy menetes pumpával próbáltam felfújni, de ez benne van igazából magába ebbe a konstrukcióba. Na de akkor kell-e ez nekünk vagy sem? Nos, ha nektek van tapasztalatotok ezzel a szeleptípussal, akkor írjátok meg kommentbe. Én úgy gondolom, hogy mindenképpen előremutató irány, és vannak vitathatatlan előnyei a Presta szeleppel ellentétben, de úgy gondolom, hogy ez még annyira nem elterjedt, illetve nem gondolom, hogy annyira kiforrott lenne ez a konstrukció, hogy én nekem megérje erre átváltani, hogy az összes itthon található biciklinek az összes szelepét lecseréljem erre, és vissza is szereltem a sima Presta szelepeket a bringába, aztán majd, ha később elterjedté válik, akkor lehet, hogy lecserélem ezt is, illetve hogyha az újabb belsők, illetve az újabb szelepek már ezzel jönnek ki azonos áron,
akkor megéri szerintem ezen gondolkozni. Ez a videó most ennyi lett volna, remélem, hogy találtatok benne megint valami hasznosat. Ha így volt, akkor nyomjatok egy lájkot, és ha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!